Köszöntök mindenkit szeretettel! Ebben a videóban arról fogok beszélni, hogy kiknek hihetünk. Mik azok a források, amik megbízhatóak, és mik azok, amik kevésbé. Tehát az álhírek szempontjából és az átverések szempontjából kategorizálom a különböző médiumokat. Az első ilyen kategória az az úgynevezett mainstream média, erről nagyon sokat hallunk a mindennapokban, tehát ez a fősodratú, főáramlatú média. Ezekről a szerkesztőségekről azt tudom mondani, hogy ők általában megbízhatóak. Ami nagyon fontos ismertető jelük az, hogy nagymúltú szerkesztőségekről van szó a legtöbb esetben, ismert, elismert, tekintélyes újságok, honlapok, tévé, rádió szerkesztőségek, és ezek mindenféle közösségi média oldala. Ami a leglényegesebb az, hogy ők szerkesztőséggel rendelkeznek, tehát nem egyszemélyes blogok, egyszemélyes videoblogok, hanem itt többen dolgoznak, több szűrőn megy át az információ, egymást ellenőrzik az újságírók, újságíró fölött van szerkesztő, felelős szerkesztő, napi szerkesztő, főszerkesztő. Ez mind-mind csökkenti annak az esélyét, hogy megalapozatlan híreket, álhíreket közölnek. Itt ugye képzett gyakorlott újságírók dolgoznak, akik tisztában vannak az újságírás szabályaival, és ellenőrzik az információkat, tehát tényellenőrzést is folytatnak, tehát így nagyon kicsi az esély, hogy megbízhatatlan információk kikerülnek. Igyekeznek objektív stílusban kommunikálni, tehát az elfogult, érzelmes stílus, a jelzők használata, gúnyos stílus, stb. Ezek mind-mind manipulációra utalhatnak. A megbízható hírek jellemzője az, hogy objektív, visszafogott stílusban fogalmazzák meg őket. A megbízhatóság egyik legfontosabb jele az úgynevezett impresszum. Az impresszum az a szerkesztőségről szóló információkat jelenti, tehát hogy hol lehet a szerkesztőséget elérni. Mi a címük, postacímük, kik dolgoznak ott, mi a titulusuk, milyen telefonszámon lehet őket elérni, milyen e-mail címen lehet elérni. Ez nagyon-nagyon fontos azért, mert így felelősségre vonhatók. Az álhíreket közlő médiumokra jellemző az, hogy nincs impresszumok, nincs elérhetőségük. Ahol ilyen nincs, az mindig gyanús. Tehát keressük minden oldalnál az impresszumot, az mennyire részletes, mennyire átlátható. Saját etikai szabályokkal is rendelkeznek ezek a szerkesztőségek, tehát nem közölhetnek akármit, le van írva, hogy hogyan, milyen stílusban kommunikálhatnak. Ettől függetlenül manipulálhatnak és elfogultak lehetnek politikai vagy egyéb irányban, ez bármelyik szerkesztőségre jellemző lehet, de ez nem jelenti azt, hogy álhíreket kell, hogy közöljenek. Tehát általánosságban azért tudom mondani, hogy megbízható a mainstream médiumok. A következő megbízható hírforrás az a különböző hivatalos szervek média felületei. Tehát mindenféle hivatalos intézmény, weblapja, közösségi média oldala, például rendőrség, tűzoltóság, különböző egyéb hatóságok, polgármesteri hivatalok, önkormányzatok, egyetemek, klinikák, hogyha ilyen dolgokról van szó. Itt például a Gát község, Kárpátaljai Gát község hivatalos Facebook oldalának a kommunikációját látjuk, ahol ugye elterjedt az, hogy ellenséges katonák vannak a közelben, ugye ezt beszéltünk korábbi videóban arról, hogy a pletykák szerepe mennyire fontos, és mennyire fenntartásokkal kell kezelni a különböző pletykákat, amik csak a közösségi médiában terjednek, vagy csak szóbeszédben terjednek, és akkor itt van például egy hivatalos cáfolat, Gát község hivatalos Facebook oldalán cáfolták ezeket az értesüléseket, konkrétan a polgármester. Tehát ez például egy hihető hírforrás, a pletykák azok már sokkal kevésbé. Következő kategória kevésbé megbízható, ez a bulvár média. Azért mondom, hogy kevésbé megbízható, mert ők már erősen manipulatívak lehetnek, ugye a kattintásszám érdekében tekernek, csűrnek, csavarnak az információkon, tehát itt azért már kezeljük fenntartással a dolgokat. Itt például csütörtökön már hó lesz Magyarországon, adta hírül valamelyik év októberében, itt például a Bors, tényszerűen igazuk volt, hiszen a meteorológiai előrejelzések arról szóltak, hogy a csütörtöki napon az ország legmagasabb hegycsúcsain lehet akár hózápor is. De azért ez eléggé el van torzítva, érezzük, hogy ugye csütörtökön már hó lesz Magyarországon, és egy nagy hókotrót raktak oda. Tehát ez azért már erőteljesen manipulatív, de még mindig nem komplett álhír, mert valóság alapja van. Tehát itt szenzációs hírekre mennek rá, sok esetben ugye sztárokról, és erősen manipulatív megfogalmazás, tehát a manipuláció héját lehántva kell ezekre a hírekre figyelni.
szenzáció érdekében gyakran manipulálnak, tehát legyünk velük gyanakvóak. A szürke zónás média itt elsősorban bizonyos politikai oldalakhoz köthető médiumokról van szó. Most konkrét példákat nem akarok erre mondani, de ezt mindenki felismerheti. Itt sok esetben nincsenek újságírói etikai normák, nincs mögöttük szerkesztőség, homályos az elérhetőség, olyankor mindig gyanakodjunk, amikor nagyon elfogult stílusban tudósítanak, akár gúnyos stílust alkalmaznak, olyankor mindig gyanakodjunk, hogy ott kezeljük fenntartásokkal az innen származó információkat, amik érzelmes és gúnyos stílussal rendelkezik, nincs impresszumuk, ködösítenek a megfogalmazásban, ott legyünk gyanúsak, ezek a szürke zónás médiumok elfogultak valamilyen irányban. Az egyszemélyes blogok és videoblogokkal is legyünk óvatosak, ezek is nagyon-nagyon gyanúsak. Nem minden esetben, tehát vannak nagyon szuper blogok és logok, amikből tényleg tanulni lehet, de vannak nagyon elfogultak, szélsőségesek is. Itt megint az a veszély, hogy nincs mögöttük klasszikus szerkesztőség, de ezt egy ember készíti, onnantól kezdve a megbízhatóság azért már csorbulhat, mert ugye csak egy valakinek a nézetei fognak ott megjelenni. Egy oldalú nézőpont jellemző ezekre az egyszemélyes blogokra. A véleményeket és a tényeket összekeverik, ez nagyon-nagyon fontos, ezt nem mindig tudja az ember elválasztani. Véleményeket sorol, és utána tényeket sorol, és utána abból véleményt következtet. Nem biztos, hogy valaki a kettőt össze tudja kötni, hogy hoppá, ez tény volt, de ez már vélemény. Tehát itt nagyon tudatosan kell olvasni. Én azt szoktam mondani, hogy amikor valaki hittérítőszerűen próbálja az igazságot mondani, meg felébreszteni az embereket, ott legtöbb esetben valami turpisság van, amikor az igazságot próbálja valaki mantrázni, az azért gyanús, ott legyünk óvatosak, és az érzelmes, gúnyos stílus az is mindig gyanús lehet. Itt például egy időjárással foglalkozó oldal, a példa, ami globális lehűlésről tudósít minden egyes nap, holott a tudomány szerint éppen, hogy felmelegedés zajlik. De itt is egy egyszemélyes blog van, és itt is gúnyos stílusban kommunikál a felmelegedés tényéről. Igazságokat is tartalmazhatnak természetesen, tehát nem mindegyik blog vagy vlog félrevezető, de legyünk óvatosak az egyszemélyes médiumok kapcsán. És vannak az alternatív és fake news médiumok, ők abszolút nem megbízhatóak, külsőre sok esetben úgy néz ki, mint egy szokásos médium, de nincs impresszumuk, tehát ez mindig árulkodójel, nincs elérhetőség, nehezen utolérhetőek, érzelmes, indulatos stílusban kommunikálnak. Sok esetben ez is mindig gyanús jel. Az alternatív és fake news médiának szintén egy másik része ezek az ilyen titkokat, elrejtett igazságokat feltáró oldalak, összeesküvés elméleteket közölnek. Természetesen vannak igaz összeesküvés elméletek is, de azért nem mindegyik. De az az oldal, ami csak ilyeneket, csak összeesküvés elméleteket közöl, ott azért legyünk gyanakvóak. Sok esetben ezek ugye kattintásvadász, bulvár oldalak, itt sincsenek klasszikus szerkesztőségek, nincs klasszikus impresszumuk, nincsenek etikai szabályaik, és ezek nagyon manipulatívak lehetnek. És akkor itt szeretnék az impresszumról még egy kicsit külön kitérni, tehát így néz ki egy álhír oldal impresszuma, gyakorlatilag nincs impresszum, csak odaírták, hogy van impresszum. Így néznek ki a megbízható oldalak impresszumai, itt az Erdon esetében és az Index esetében, itt ugye látjuk, hogy még a fotókat is közölték egyébként a BBC oldalára, ha valaki felmegy, ott is az impresszumban a munkatársak fotóit is közlik. És szeretnék néhány dolgot mondani, a mainstream médiát sokan hiteltelennek tartják, meg mi nem hisszük el, amit mondanak, mert hogy álhíreket is közölnek. Valóban nagyon ritkán megesik, hogy a mainstream média is beleszalad álhírekbe. Itt például a Der Spiegelnél volt az, hogy az egyik újságíróról, egy díjnyertes újságírójukról kiderült az, hogy álhírek saját maga találtak ki a megható sztorikat szíriai menekültekről. Viszont amikor ez kiderült, azonnal kirúgták az újságírót. Tehát itt elérhetőség van, számonkérhetőség van, még hogyha hibáznak is, utána annak azért van következménye. Ilyen történt egy másik német szerkesztőség esetében, ahol egy katasztrófa után, vagy azt hiszem árvíz után kiderült, hogy a tudósítónő magát sározta be, hogy még súlyosabbnak tűnjön
a helyzet, itt is felfüggesztették utána az illetőt. Tehát következménye van, Magyarországon is történtek ilyen botrányok, amikor egy sztárinterjú hamisítása derült ki, de itt is utána az illető újságírót kirúgták. Tehát a mainstream médiában is lehetnek problémák, bajok, mert hogy mindenhol lehetnek problémák, bajok, de mégis a megbízható hírforrások közé kell soroljam, mert hogyha álhíreket közölnek, akkor csak van annak következménye. Ennyit szerettem volna mondani a média típusokról, nagyon szépen köszönöm a figyelmet, nézzétek a Média Detektív többi videóját, ahol az álhírek és a csalások visszatérő jeleit vesszük majd sorba.